Tita! Gyere! Tita! Gyere, Tita! Gyere, Tita! Gyere, egyél! Gyere, egyél te is! Azt hagyjad! Na mi van? Mi van? Tita! Attila, nem vagy éhes, anya csinált fasírtól? Megjött valami leveled is? Mi van, Tita? Jól van. Jól van. Jól van. Most éhes ő is. Megnézzük hátul a lábát. Figyelj, hogy eszik, nem is tudja tartani. Várjál csak. Menj innen. Nézd a lábát. Látod, nézd a lábát. Mindjárt kicsúszik neki. Látod, már csúszik is ki a lába. Látod, hogy görnyed? Ő már nagyon öreg. Igen. Igen. Látod, csúszik el a lába. A jobb lába csúszik el, hátsó. Látod? Alig bírja tartani magát. Csak így, mint a pitbull. Igen. Igen. Ó, hogy mennek a lábai. Jól van. Egyél szépen. Egyél. Semmi baj. Egyél. Jól van. Hát egyél. Egyél. Nem haragudj, ne elveszik tőled az összeset.
Na jól van. Elég ennyi felvétel.